fogom a fűrészt, és szépen vágom a rigid karton. Pont a fal síkjában lesz. Ezt a műveletet a zárt ajtó mellett kell végezni, hogy a porot ne szálljon bele a házba. Mert ha kinyitnám, akkor befújna a port. És ezt szépen körbe megcsinálom. Utána veszek ilyen ajtószegét, hogy le ne verje a sarkát a használat során a fal. Majd azt is bemutatom, az fölt legipszelem és lefestem. Lealapozom és lefestem. Tökéletesen síkba van. Kész a levágás. Mivel ez bejárati ajtó mellett van, ez a sarok nagyon igénybe lesz véve, veszünk ilyen élvédőt, egész kartonot használják, méretre vágjuk, fölhelyezzük, és rögzítjük, nem kell túlságosan oda rögzíteni, mert lényeg a gipsz fogja majd meg, ugye le kell ezt majd gipszelni, csak úgy, hogy a helyén legyen, vagy szögje. Szépen odaszögeljük, ilyen 30-40 centinként. Egyszer a másik oldalon. Most a gipsz az el fogja takarni a szöget, mert ennek az éle egy kicsit kiáll. A szöget aláverjük. Belenézünk, hogy és így el fogja takarni. Igen. Megcsináljuk. Ide verünk egyet, innen, és akkor szépen rá fog simulni ez az élvédő fogja. Utána következik a gipszelés. Föl van téve a széle, és le kell glettelni. Fogok egy rigipszet, és szépen végig leglettelem. Így is. A réseket eltüntetem, várjál, látszik egyáltalán? Eltüntetem a réseket. Nagyon kicsi az elem. És lecsiszolom, és ezt kétszer megcsinálom. El fog tűnni a... Csönd legyen már. El fog tűnni a fém, a fölcsavarozás, és ezt kétszer meg kell csinálni, és lecsiszolni. 100-as, vagy 80-as, vagy 70-es csiszolóvászonnal.